legfontosabb az, hogy ő mindig mellettünk volt. Mindig a kaposváriak mellett volt akkor, amikor sportberuházások kellett dönteni, és csak a legfiatalabbaknak mondom, mert a mi korosztályunk azt tudja, ő azért lett olimpiai ezüstérmes, mert az aranyérmes Egerszegi Krisztina lett. Szóval, hogyha az nincs, akkor most más lett volna a megszólítás is. Másrészt pedig azért, mert akkor, amiről majd a később szólni is fog, kaposvári sportberuházásokról van szó, akkor első szóra mindig mellénk állt, és az a köszöntő szavaiból is kiderült, amit elmondott államtitkár asszony. Szeretném megköszönni elnök úrnak azt, hogy az elmúlt év novemberében, amikor leraktuk ennek a csarnoknak az alapkövét, akkor egyből szintén mellénk állt, és egymás kezébe csapva azt mondtuk, hogy 180 millió forint, akkor felezzük meg, 50-50, de épüljön fel az ország legmodernebb, legkorszerűbb judo csarnoka. És most itt vagyunk. Sok mindent adtunk át mi így együtt, de az, hogy fél év alatt elkészült volna egy ilyen létesítmény, azért azt a legszebb álmaimba sem mertem remélni. Köszönöm mindazoknak, akik ebben részt vettek. És azért, hogy ez a létesítmény elkészülhetett, itt van most már nyugállományunknak hívja magát, dr. Kéki Zoltán főjegyző úr, hosszú éveken keresztül abban az a megtiszteltetésért, hogy együtt dolgozhattam vele a Városházán. Na ő, hogyha nem rágja a fülemet, vagy nem rágja a fülünket, akkor most lehet, hogy nem vagyunk itt. Zoli, nagyon nagy érdemed van abban, hogy ez a csarnok itt megépülhet. Tehát nagyon szépen köszönöm. És a legszebb élmény, amikor az unokáit tapsolnak. És majd a tatamén is, hogyha egyszer majd látjuk őket, akkor téged is el fog önteni a büszkeség. Kedves fiatal barátaim, ez a tiétek. 300 fiatalé. Gyermekeink testi, lelki és szellemi fejlődés az nem játék. Szóval akkor, amikor Kaposvár amellett döntött, hogy a sportba fektet, és a sportba sokat fektet, akkor mindig ez a gondolat jut eszünkbe. Akkor, amikor szavazunk millió forintokról, sok-sok pénzről, akkor mindig ti juttak eszünkbe. És most 300-an vagytok, de osztom államtitkár asszony optimista véleményét a tekintetben, hogy ez a csarnok megadja azt a lehetőséget, ez a létesítmény, hogy még többen lehessetek. Én nagyon szépen köszönöm a türelmeteket és a szüleitek türelmét és az edzőkét is, hogy ebben a fél évben szanaszét kellett edzenetek, mert nem volt hol. De most itt vagytok, ez a ház a tiétek, amit hamarosan át fogunk adni. És milyen tisztelt hölgyeim és uraim az, hogy nemzeti sportváros vagyunk, és országban is kiemelt mértékben a költségvetésünk 4,2%-át a sportra fordítjuk, 0,81% az országos átlag. Ez valóban büszkévé tehet bennünket, de ez még folytatódik. Június 13-án, ha a parlament, képviselő úr figyelmébe is ajánlom, mondjuk az ő szavazatában nem kételkedem, ha a parlament elfogadja a 2016-os költségvetés módosítását és a 2019-es költségvetés, akkor a megyei városokban Magyarországon megindul az évszázad beruházás. És itt Kaposváron is meg fog indulni június 14-én az évszázad beruházási programja, a Modern Városok program azon megállapodás részeként, amit Orbán Viktor miniszterelnök úrral kötöttünk az elmúlt év őszén. Ez 50 milliárd forint beruházást jelent, és ebben vannak jelentős sportberuházások is. Jelentős sportberuházások, épül egy 50 méteres versenyúszodánk, tízpályás, megújul a kaposvári sportcsarnok, megújul a Rákóczi csarnok, de már most elkezdjük a Városligetben egy nézőtérrel is rendelkező szabadtéri kosárlabdapályának az építését, és még sorolhatnám mindazt, ami azt a célt szolgálja, hogy a lehetőséget tudjuk biztosítani nektek, a ti korosztályotoknak arra, hogy úgy nőjetek fel, hogy tényleg értesben élek. Mélyen tisztelt hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönöm a támogatásukat, nagyon szépen köszönöm mindazoknak a munkáját, akár kétkezi, akár szellemi munkáját, akik fontosnak érezték azt, hogy most együtt örülhessünk, mert ez az ünnep, ez a mai nap nem csak Kaposvár ünnepe, hanem meg vagyok róla győződve, hogy Magyarország judo sportjára. Köszönöm szépen!